Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, far running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? Üdvözlök mindenkit, csodálatosan szép hétfő délelőttet kívánok. Belevágunk egy újabb streambe. Megkezdjük az újabb végigjátszásunkat, ami nem lesz más, mint Sherlock Holmes. Amivel sikerült megkésnem egy csöppet. Ilyen az a 3-4 órával. Amiért sorry. Ezért nem húzzuk az időt, hanem belevágunk. Most ugye átmegyünk in-game-re. Nagyon jó. Aztán toljuk is. Úgyhogy hadd szóljon. Úgy. Na, adjunk rá hangot. Hát, mondjuk ez maradhat így, de a zenéből azért veszünk le. Hát így. Így. Aztán majd meglátjuk, hogy úgy. Azaz. És új játék. Igen. Az ukrán mennyei százak emlékére. Jaj. Csak nem kapunk copyrightot. Úgy. Fekete Péter Sorsa. Néhány bizonyítás róla vizsgálatot egy ígyező speciális ikonnal érsz jelölve. A következtetés ikon azt jelzi, hogy nyomból fontos következtetés vonható le, amit segíthet a nyomozás előre haladását. Aha. Ja. Mr. Holmes. Hát de most... Ajjaj. Holmes! Azaz. Holmes, will you stop that? Ha. Irány az asztal. You are utterly mad. Watson. Stop, Holmes! Is that you, Watson? Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded? Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate. Maga biztos léptek, csörgő bilincsek. Rendőr. Kihagyja a 9. lépést. Lestrade felügyelő. Ah, Lestrade. What is it this time? He can see me. Lát engem? Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that was very good. Can I have a try?
Am I the only sane one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brain work would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter. Na, mi történet? Peter Carey, born in 1845 and 50 years old. An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Oh. Retired in 1884 with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years, and where he was found dead yesterday. Has the investigation already begun? Yes and no. In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes. I should help Mrs. Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon. I shall go alone then. Jó, hát kijött a Fekete Péter amúgy. Ó. Egyébként egy halász volt, bálna és hókavadász. Aztán nyugdíjba ment. Aztán meghalt. Nyomoz Péter Carey meggyilkolása ügyében, vizsgál meg Woodman's Lee bűntény helyszínt, válasz egy öltényt a személyes rotárába, és csatlakoz Leslie Woodman's Lee-ben. Igen. Peter Carey más név Fekete Péter született 1945-ben, tehát 50 évesen nagy sikereket ért a Skandináviában, a bálnavadászatban. 1884-ben bevonult nyugdíjba, végül Woodman's Lee-be költözött. Jó. Na. Akkor I menjünk cannot el. leave yet. I am not finished here. Igen. Nagyon jó. You go along to Peter Carey's house. Mrs. Hudson and I will take care of the mess you've made here. Ha. Hát jól van. Oh, what a mess! What a terrible mess! Igen. This is where I keep my post. Aha. Hát jó. Jó, itt a szobánk. Igen. Itt nincs semmi. Na. I cannot leave yet. I am not finished here. Igen. I cannot leave yet. I am not finished here. Hát de mit kéne csinálni? Hűha! Jaj. Hát igen. Itt nincs semmi. Igen. Na. Sminkasztal. Ha. Oh. Ez. Adjunk már neki egy kis arcszörzetet. Mondjuk nem például lesz. Nem. Hűha. Ez mondjuk amúgy passzol. Na, tabuláljunk. És menjünk el Woodman's Lee-be. Igen. Jó. Más nincs. Na nézzük. Úgy. Mr. Holmes!
I'm over here. Come on. Jól van, na. Oké. Ja. Ó, kőút. Igen, egyelőre nem látok semmit. Ó, kert. It seems that the garden was well maintained. Aha, szóval valaki a kertet rendben tartja, tehát kell lenni kertésznek. A kert gondozott, valószínűleg egy hozzáértő kertész gondozza. Mondom én? Igen. De itt még kell lenni, hát ott látom a lábnyomokat, azokat nem lehet megvizsgálni. Mr. Holmes? Nem lehet oda bemenni. Nézzünk már erre körül. Jó, megtalálkoztam egy talicskában. It seems that the garden was well maintained. Lehet sprintelni. Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this. As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mr. Sherlock Holmes. He's a detective. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Ő Mr. volt a Holmes. felesége akkor. Bármi szokatlan aznap este. The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it? It is true, there is a lot of work, but my husband took care of it himself. Ah. Érdekes. Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder? Igen, jogos kérdés. At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream. But I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk. Ah. Szóval a férje sikítozott, amikor részeg volt. Can you please tell me what occurred on the evening of the murder? Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper. Usually, whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out. Szóval a férje az italozni járt esténként, szóval nem volt semmi különös. Do you remember at what time you found your husband's body? In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it. At around 10 o'clock, I dared to glance in through the door and... oh dear. Volt látogató. Was your husband accustomed to receiving visitors? Oh no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends. We lived quite an isolated life here, after his retirement. Szóval nem nagyon voltak barátai. Igen. Kámea. Katolikus rózsafüzér. Kertészkesztyű. Igen. Valami még?
kell lennie. Igen. Oh. Karakter portrait teljes. Úgy. Semmi Thank you, gyanús madam. nincs rajta. Egyébként. És nem is látok semmi olyan. Ami gyanús lenne. Mr. Holmes? Oda nem lehet bemenni. Jó, hát ez kiderült, hogy ő It seems that szerinte the garden was well maintained. nincsen kertészük, hanem a férje tartotta. Peter karban. Carey's body is inside the cabin. We took care not to touch anything. Jó. Na nézzük meg a holttestet. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Ah, good thinking. Hello, hello, hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Ha, Let me see. valaki megpróbálta feltörni. Amúgy igen. These scratches are fresh. Friss karcolások vannak az ajtón. You're right. Someone tried to force open the door. I swear these scratches were not here yesterday. Our mysterious visitor came here last night. Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one. Perhaps he did not have the right tool. Az lehet. Na nézzük meg. What a terrible way to die. Az szép. Üres hely. This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book. A box or a small chest, perhaps. Na. Igen. Körülön a porban. Tehát valószínű volt egy láda. This place is not... An object was taken from here. It was larger than a book. A box or a small chest, perhaps. Aha. Jó. Jó. Tudjuk kell egy olyan nő, akinek Péterrel kötött boldogtalan házasság miatt nem könnyű az élete. Nagyon vallásos, keresztény, katolikus, a fiatalon vállalkozott egy Szent Jakabuti zarándokjakra. Jó. Egyelőre más nem látok. Na nézzük meg a holttestet. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. Szóval valakivel találkozhatott. Igen. Jó.
Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon. Szóval egy bálna vadász szigonnyal lett feltűzve. This man is in his 50s, Ja. yet Peter Carey was fully Ja. Egyelőre nagyjából így, amit kellett, azt így. The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. Aha, szóval elég nagy erő kellett ahhoz, hogy... Judith Carey vidékről szálltak valamint a skóciai Inverness és Starship ősi fenyő erdői mellől, ahonnan címeren látható madár is. Vallásos fiatalok részét a Santiago de Compostela-i katedrális vezető Szent Jakab zarándoklaton. Ja. Igen. Péter Carey 1840-ben született, 50 éves volt. Igen. A tengeri egyszarú nevű bálnavadász hajó parancsnoka. Aha. Volt, amellyel számos sikeres esküvőt hajtott végig, de 1884-ben visszanult és néhány évig utazgatott élete hátralévő 6 évében Woodman's Lee-ben él. Nice. Jó, én itt amúgy más nem látok. Nézzük meg az asztalt. Someone drank from this glass recently. Aha. Someone drank from this glass recently. Dohányzó tárca. Forgassál át bármelyik irányba, hogy alaposan szemlízre vehess. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. Szóval úgy lett beleégetve. Igen, és hogyan tudom forgatni? Aha. Úgy. Igen, aha. Nézzük meg a dohányt. This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. Aha. Igen. Azaz. Így. Aha. Oh. Igen. Úgy. Nem. Úgy. Igen. Ó, nem áll. Úgy. Úgy. Igen.
az. De ez vajon hova élhet vele? Igen. Igen. Nem. Pipa. Igen. Jó. Igen. De hát ez így összeállt. Haló? Igen. Igen. Ja. Hogy? Igen. Na. De hát akkor hova illik ez bele? Ott biztos, hogy ez oda megy. Igen. Nem. Haló? Nem lehet se jobbra, se balra húzni. Csak fel meg le. Haló?
Igen. De nem látom, hogy hol kéne ennek mennie. Hát jó, egyelőre hagyjuk ki. Yes. This is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. Ha. Rum, a sailor's drink. It seems that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death. Jó. Egy fóka bőrből készült duál zacskó, amely Péter konyhájában lévő asztalon volt. A PC monogramot durán belégették, egy tengerész munkája. Ja. Oké. Hát jó, egyelőre semmi más nem találtunk. Na, Have you beszélj. finished inspecting the crime scene? Have you finished inspecting the crime scene? De ezt már néztük. Ja. Na nézzük meg ezt. Aha, azt még nem néztük meg ezt a faládát. Igen. Old navigation instruments, nothing interesting. Old Jó. Ó, egy Peter csizma. Carey's boots. They look to be a size 8. Ó, Péter Carey 8-as méretű csizmát használ. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. Nice. Have you finished inspecting the crime scene? Mr. Holmes? Akkor még valami még mindig van. Amit nem vettem észre. Jó. Igen. Igen. Nagyon jó. De hát ez megvan. Asztal. Igen, azt is néztük, nagyon jó. Igen, igen. The murder weapon was probably taken from this rack. Aha. Jó. Na, Have you finished inspecting the crime scene? befejeztem. Hölgy.
amit nem vettem észre. Ezt láttuk már. Ez oké. JHN are probably the initials of the owner of this notebook. Ó, lehet, hogy egy gyilkos elhagyta a naplóját. Igen. JHN. Igen. Hát jó, én nem látok rajta semmit. This wooden handle is plain and solid. Masszív. Azaz. Igen. This wooden handle. Ja. Más már nem lehet, hát mindent is. Have you finished inspecting the crime scene? Igen. De akkor mit nem vettem még észre? Meg kell néznünk ezt a vértócsát megint. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. These abbreviations mean something, but what? This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed. Jó, hát a késsel próbálta meg. Peter Carey csinálja, itt tűnik, hogy 8-as méretén. Jó. Jó. B betű. Koncentrálj nyomok összefüggésékre. Igen, belül piros szín. Feladat, csapdát kell át, majd a csapdát kell át, amikor kiderül, megismétlődik a betörési kísérlet. Jó. Ha. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Végül is egyébként igen, szóval, hogy amúgy, ha csapdát állítunk, ja. Az nem lehet. Jó, hát akkor próbáljuk meg csapdát állítani. Well, Mr. Holmes, what do you think? I think that we are lucky, And why is that? because of last night's attempted break-in. Oh, you've lost me.
It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared. Aha! So what do you propose? We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. Na. Igen. De azokat a lábnyomokat nem lehet megvizsgálni. Jó. Köszi, Sherlock rajtad és lesz rétel, a titkot betörő ma este visszatérhetőt lejegyzem, amit el. We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. We need to find... Jó. Aha. Igen. Hogy? Mr. Holmes? Ja. Na? Is this your husband's tobacco pouch? I'm not sure. It might be, but he hadn't smoked in a very long time. Your husband's private papers. Do you know where they are? There was a small tin box, barely larger than a book. He kept his papers there. It should be somewhere in his cabin. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? Ékenben válasz közöket a bűntekről, amelyek szembesítik a szereplőt állításával. Aha. Ja. You have indeed suffered a great loss. Yeah. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Jaj. Oh my goodness, but how do you know about that? De nem igaz, hát. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? Hát jó, előbb-utóbb csak meg lesz a helyes válasz. You have indeed. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? Na. De mindig mást ad meg, haló? Yeah. He was different, wasn't he,
when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that? Gondozatkert nem, zarándoklat nem. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Na? Oh, my goodness, but how do you know about that? Dohány zacskó sem. Halló? Akkor... You have indeed suffered a great... He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that? Zarándok. You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary. Thank you, madam. Na. De be lehet menni? Nem. Igen, nincs semmi. Igen. Jó. Nem enged elmenni. Haló? Játék? Ott megint nem lehet. Jó. Ó, most már meg lehet vizsgálni a lábnyomokat. These boots don't match the footprints. Aha. These footprints appear to be quite large. Szóval nem az áldozat lábnyomai voltak. Úgymond az enyém nemrég azonosító lábnyomokra bukkantak. Nincs kizárt, hogy a gyilkosok származnak, talál egy pár csizmát, ami illik hozzájuk. Jó. We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. Carey kabinja mögött. Igen. Erre nem lehet menni. Nagyon jó. Oda nem enged. De hol van Carey kabinja? Igen. Jó. Igen.
Igen. Igen, igen. Halló? Mr. Holmes? Ajjaj. These footprints appear to be quite large. Igen. Jó. Mr. Holmes? We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. Oda hátra lehetne menni. Igen. Nem lehet. Igen. Ide nem lehet. Hogyan kéne előkészítenem? Ha? Na, menjél, Sherlock. Hogyan váltottam én nézetet? Halló? This looks like the perfect hiding place. Ajjaj. Shh! Did you hear that? Hát te ki vagy, fiam? There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Police! Hold it right there! All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? And what are you doing in his cabin? Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't... Do you deny that you came here yesterday? No, but yes, it's just that I couldn't... I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. Hát jó. What? But you can't! I'm not... It's a terrible mistake!
Enough! You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But In light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Jó, hát azért csak visszatérhetett egy helyszínre. Na, hát akkor menjünk a Scotland Yardra. Igen. These are the suspect's belongings. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. These abbreviations mean something, but what? A handkerchief with the initials JHN. Ha. Nem az volt az én is, A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. Igen. From Andersontól a barátomnak és partneremnek 1883. Aha. De valaminek még kell rajta lennie. Igen. Semmi. These abbreviations mean something. Jó. Ezt egyelőre. Jó. Úgy. Locked. Oh. Mr. Holmes? Oh. Igen. Jó. Akkor hallgassuk ki. Jegyzetfüzet. Does this notebook belong to you? yes. But where did you find it? I did not know. I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? Oh no, I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. Na vizsgáljuk csak meg. Kopott sapka. Igen. Vékony nyak. Folt. Valamiféle folt van rajta. Rövid kabátújak. Bőrkeményedés. Sebhelyek. Megmunkált gombok. Ha. Drága szövet. Szóval pénzes a csávó. Van Well, nála. I will see you soon, young man. Please let me go. Na. Jó.
hogy ötösi kísérleteket azért követték el visszaszerezzék a jegyzetet, amely az áldozatból származó vértocsába hevet. Ez annak személynek a bűnösségű, aki betörösi kísérletet elkövette. Ja. Igen. Ja. Képzeljétek, hogy egy képzetlen ember képes a szigonnyal megölni valakit úgy, hogy teljesen átdöfi azt. I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson would be happy to oblige. Igen. Ja. Jó, hát az egyik nyommal se vonható össze. Jó, egyelőre ennyi. Rekonstruáljuk a dolgot. What am I doing here? I've done nothing wrong. Dehogy nem. Vigyétek vissza a cellájába. Jó, akkor menjünk vissza. Woodman's Lee-re. Ja. Amúgy tök jó a töltőképernyő. These footprints. That should do it. Now I am... Egy nehéz éles bánódás szíve, ugyanaz szíve, mint amit Péter Kelly meggyilkolásához használtak. Igen, Nejen körülbelül 19 éves gazdaságban nőtt fel, nem utána az ajtó 10 évre telette őket családjával, szegénységbe süllyedt. Halfozulással kereste a pénzt, annak ellenére, hogy hosszabb ideig vállalt efféle fizikai munkát, nem igen fizikailag gyenge maradt. Akkor nem biztos, hogy ő volt. Ja. Jordan igen drága, de kopott és nem túl előnyös kabátot visel, mert korábban valaki másé volt, valószínűleg az apjáé. Ja, még mindig van valami. A tetején talált jegyzet, hogy egy éhány kezdőbetűkkel a következő rövidítések vannak benne. Szent, igen. Nagyon jó. Igen. Jó. Jó. Nem ezt szerettem volna. Vagyis, hogy... Hogy? Na menjünk oda-vissza. Az irodába. A map of London and the surrounding area. It could... Na beszéljünk Watsonnal. Ott volt egy kutyus. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. A reenactment, then? Is something bothering you? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible.
But if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean? Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before. On the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Thank goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. Ja. Akkor menjünk el a hentes üzletbe. Oh. Na beszéljünk Watsonnal. Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise. Yet. Holmes, you should aim for the mark in order to perform the most reliable test. The harpoon has struck the body, but with insufficient strength to pierce it straight through. Megint korábban Holmes, nyomtam. you should try to aim. Nézd meg. Megint korábban nyomtam. Halló? Ögy. Most meg aláment. Halló? Na. Úgy. Megvan. Elsőre. This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Na. Igen. Nem kizárt, hogy egy képzetlen embernek sikerült Péter kerít a falhoz szegezni egy szigonnyal. Az átlagnál jóval nagyobb erő kell ahhoz, hogy egy szigonnyal át lehessen szúrni egy ember mellkosát, valószínűleg biztos fokú ügyességre is szükség lenne. Viszont két ember együtt működve sikerülhet. Hát én nem hinném, hogy amúgy... Hát! Szerintem. Jó. Na még egyet nézzünk meg. Videó. Aha.
Akkor folytassuk. Igen. Ja, akkor menjünk vissza a Scotland Yardra. Igen. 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 Nagyon jó. Igen. Oh. Na gyerünk, Mr. Holmes. Locked. What am I doing here? I've done nothing wrong. Halló? Ó, Hoppinál igen kell kihalni. Igen. És ő hol van? Hát ez nem itt lesz. Igen, ők sem azok. At your service, Mr. Holmes. At your service, Mr. Holmes. Oda nem is lehet menni. Hallgass kell Scotland Yardon, hogy John Hope igen. What am I doing here? I've done nothing wrong. What am I doing here? I've done nothing wrong. Ha, de ezt már nem lehet. Még egyszer nézzük meg a holmiát. Ha. These are the suspect's belongings. A handkerchief with the initials JHN. A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A handkerchief with the initials JH. Hopp, ott volt valami. These abbreviations mean something, but what? These abbreviations. From R. Dawson. To my friend and partner, 1883. Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. Oh. Ja. John igen, nem tűnik egy szokványos torgának, vajon mi lehet a szerepe az egészben?
Párbeszéd keresése az alszónál nehéz aranygyűrű rajta eldomszó barátomnak. Igen. Menjünk csak oda-vissza. Igen. Jó. Na most még egyszer tudunk vele beszélni. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. Ki beszélt arról, hogy... The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. No, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Lebuktál. Well, I will see you soon, young man. Nice. Ja. What am I doing here? Ja. Locked. Ott már voltunk lenn, oda nem akarunk lemenni. Mi az?